Sziasztok! Egy kicsit elkéstem ennek a videónak az elkészítésével, de csapjunk bele. A korábbi videóban megígértem, hogy beszélek egy kicsit részletesebben az ott megemlített műanyag vázvédőről és a plexi magasítóról. Hát lássuk! Az első, ahogy ezen a kis bejátszáson is láthatjátok, a könnyen elhagyható gumivázvédő helyett alkalmazott műanyag vázvédő. Az interneten akadtam erre a 3D nyomtatott alkatrészre, mely szerintem ebben a formában nem alkalmas a beépítésre, kivéve ha ragasztással rögzítjük a helyére. Szerintem a tervező több helyen is hibázott. A hengeres résszel látható felhasítások által biztosítaná a rugalmas illeszkedést, az érintkező anyagok tulajdonságaiból és az egész geometriából az következik, hogy ez az alkatrész nem képes a helyén maradni, egyszerűen kirúgja magát a kupos furatokból. Nem akarok nagy fizikai magyarázatokba kezdeni a lejtőn egy testre ható erőkkel kapcsolatban, legyen elég, kipróbáltam és nem működik a dolog. Helyette itt láthatjátok az általam megmódosított modellt, a nagy hengeres rész lekerült, és a rögzítést egy csavar segítségével a lyukon keresztül fogom megoldani. Természetesen tükrözni kell az alkatrészt, hiszen szükségünk van egy jobbos és egy ballos protektorra is. Kell 2 darab műanyag csavar M6-os normál menettel, itt lesz majd egy kis eltérés a fej kiképzésében. M6-os horgonyzott menetes szál, és így néz ki a kész szerelvény, a műanyag csavarok a modelltől eltérően süllyesztett fejjel készültek, hogy kevésbé lógjanak ki a felületből. Lássuk akkor a gyakorlatot. Itt láthatjátok a baloldali vázvédőt, mellette a rövidebbre vágott süllyesztett fejű csavart, aztán a jobboldali protektor a hosszabb süllyesztett fejű csavarral. Kell még egy M6-os horgonyzott menetes szál, a 2018-as modellekkel azonos geometriájú vázaknál ennek a hossza 365 mm. A bal oldalon egy 41 mm-ről szűkülő kupos furatba kellene illeszkednie a protektornak, ezen az oldalon nem lehet használni az interneten található modellt. A menetirány szerinti jobb oldalon egy 46 mm-es furatba kell illeszteni a protektort, itt meghagytam a hengeres részt az eredeti modellen, de a végleges rögzítést a csavarkötés biztosítja. Lássuk az összeállítást. Elsőként az M6-os anyát tekerem fel, majd egy rugós alátét, aztán a rövidebb műanyag csavar következik. Kézzel összeszorítom, majd nem túl erősen meghúzom villáskulccsal, de épp csak annyira, hogy a rugós alátét kifejtse hatását. Felfűzöm a baloldali protektort, úgy néz ki, ahogy a modellen is, természetesen a másik vége az még hiányzik, azt majd a vázba a beépítéskor teszem rá. Nézzük, hogyan is illeszkedik a szerelvény a vázba. A bal oldalról fogom befűzni. Igazából ez az ív fog a vázon lévő ívhez illeszkedni, ez határozza meg a pozíciót. Valahogy így. És itt mindjárt észre is vettem egy konstrukciós hibát, nem elég magas a protektor. Láthatjátok, a nadrág szára vagy a motoros cipő koptatja a vázat. Ezt a tavaszi szezon kezdete előtt le fogom fényezni, és szerintem tervezek ide egy hasonló formájú, de magasabb protektort. Áttérve a motor másik oldalára, a 365 mm-es M6-os menetes szál pont a megfelelő mértékben fog kilógni a váz ezen részéből. A felszereléshez vagy 2 ember kell, vagy hassal kicsit rá kell feküdni az ülésre, mind a 2 kezünket használva tudjuk összecsavarozni a szerkezetet. A meghúzásnál óvatosak legyetek, hiszen ezek műanyag alkatrészek. Nekem 2 éve van ez a szerelvény a motoron, egyszer sem lazult le. Nézzük, hogyan is mutat az egyik és a másik oldalon. Lássuk a másik projektet. A DL-en sokatoknak probléma a szélvédelem a gyári szélvédő plexivel. Ha néztétek már esetleg a korábbi videóimat is, láthattátok, hogy én szeretem magam megoldani a problémát, amivel szembesülök, és nem elsősorban úgy, hogy megveszek egy legyártott kiegészítőt. Inkább gondolkodok, tervezgetek és megvalósítom. Így történt ez a plexi magasítóval is. Kezdjük megint a modellel, itt láthatjátok a főbb összetevőket, melyek lézervágott, normál acél alkatrészek és a beépülő összes kötőelem. Lássuk, hogy is van ez a gyakorlatban. A plexi leszedésével nem akartalak benneteket untatni. A kép jobb oldalán láthatjátok
a felszerelt magasítókat, a bal oldalon pedig a gyári szerkezetet. Jól látható, hogy jelen állásban 6-7 cm-rel magasabb az új megoldás. Lehetőségem van még további 2 cm-rel megemelni a plexit, de nekem így ez most megfelel. Az eredeti állítási lehetőség az alsó és a felső pont között körülbelül 4 cm, ezt tudom én további körülbelül 8 cm-rel megemelni. És akkor nézzük az általam készített lézervágott alkatrészeket. Az alsó sornak az emelésére használom ezt. Tehát ez az alsó emelő, és aztán nyilván van egy, ugye ennek ugye a tükörképe, az alkatrésznek a tükörképe, az pedig a felső emelő. 3 csavarkötéssel rögzített. Jellegi helyzethez képest még tudnám 2 cm-rel följebb emelni a plexit, ugyanis, hogyha itt látjátok, még megtehetném azt, hogy ezt ide fölhúzom a felső 2 lukhoz, de én úgy döntöttem, hogy nekem megfelel ez a 2 centivel lejjebb lévő állás is. És akkor, hogy mennyivel nő a távolság igazából, vagy az emelés, a teljes emelés az mennyi, az itt látszik, ugye ettől a csavartól mondjuk eddig a csavarig ennyivel emeltem meg a gyári magasságot. Tehát ugye ez a 6 cm-rel való emelés, és ha úgy döntök, hogy plusz még 2 cm szeretnék, akkor ugye ide fölhozom ezt a szerkezetet, és akkor még 2 centivel följebb kerül a plexi. Előfordulhat az, hogy ennél a lemezvastagságnál, ez azt hiszem 4-es lemez, nem kellett volna ez a hajlított rész, viszont én a hajlított részt azt ugye azért csináltam, mert ide és a túloldalon lévő lyukba én ide bármikor egy 20 mm-es átmérőjű csövet ide, vagy rudat bármikor betehetek, és akkor a telefontartó vagy navigációtartó is meg van oldva. Maga a szerkezeti elemek az ennyi. Lássuk a gyors összeszerelést. Alul, illetve felül van a 2 hosszabb csavar, középen a rövidebb. A rövidebbre nem rakok anyát, a 2 hosszabbra rakok anyát és rugós alátétet. A bútoriparban is használatos csavarfejfedőket használom, nyilván jobb lett volna fekete vagy fehér színben, ezek voltak itthon. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ne felejtsetek feliratkozni a csatornára, sziasztok!